Jövő hét vasárnap az első adventi gyertyát gyújtjuk. A kertvárosi bányászművelődési otthon már az adventi dallamoktól hangos. A kertvárosi bányászdalkör gőzerővel készül a megyei dalköri találkozóra, amelyeket a hagyományokhoz híven az oroszlányiak szerveznek. A dalköri találkozó mellett további fellépések várnak a dalkörre. Az adventi dalos találkozóra készülünk, ami oroszlányban lesz, november utolsó hétvégéjén szokott lenni, és hála Isten most úgy néz ki, hogy a Covid miatt megrendezik, hát nagyon reméljük, hogy oda el tudunk menni, és arra készülünk. Valamint lesz itt decemberben az Árpád téren az ablaknyitogató, és oda is készülünk, mert 13-án oda is meg lettünk hívva, és oda is szeretnénk ugyanezt a dalcsokorokat elvinni. Dalcsokor 4-5 dalból áll, az egyik a Vitnyéri Bölcsőcske nevét kapta, hogy gyűjtöttük fel, és olyan dalokat próbáltunk összegyűjteni, amik népszerűek, és tudják velünk énekelni. Akár a közönség az oroszlányban, akár kinn az Árpád téren, a másik pedig egyházi dalokból állítottam össze, az már nehezebb egy kicsit. Összesen most 20-an vagyunk, voltunk többen is, csak sajnos a Covid miatt 2-3-an lemaradtak, többen az én vezetésem alatt 25-en voltunk, most 20 a stabil létszám, amivel most tudunk próbálni. Nagyon jól el vagyunk látva, úgymond férfiakból, minden együttes, minden dalkör irigyel minket, volt, amikor 10 férfi is énekelt bennünk. Igen, a dalkörben énekelt 10 férfi, és most már lecsökkentünk 6-ra, de ők nagyon stabilak, és ők mindig jönnek és próbálnak.